Horvátország az a hely, ahova egyszer szinte mindenki eljut, de kevesen mondhatják el, hogy tényleg bejárták az egész országot. Úgyhogy ebben a videóban megmutatjuk nektek a 9 napos horvát úti tervünket, ahol bejárjuk az ország legszebb pontjait, az északi városoktól kezdve a Dalmát-tengerpart legszebb szakaszáig, egészen a hegyekig és a nemzeti parkokig. Azért 9 napos, mert így 5 nap szabadságból ki lehet hozni, szombattól következő hét vasárnapig. De ha nektek csak 7 napotok van, akkor az első 2 napot hagyjátok ki, és ugorjatok a harmadik napra. Talán meglepőnek tűnhet, de közel 30 meglátogatott ország után is azt kell, hogy mondjuk, hogy Horvátország az egyik kedvenc tengerpartos nyaralóhelyünk. Pedig sok évig teljesen ignoráltuk ezt az elképesztő úti célt. A gyerekkori, lepukkant apartmanos, zsúfolt strandos nyaralások mély nyomot hagytak az emlékezetemben. Aztán úgy alakult, hogy pár éve ide vezetett az egyik utunk, azóta pedig minden évben visszajárunk, néha még többször is. Na de vágjunk is bele! Az első megállója az útnak Rovinj, ahol 2 éjszakát töltötök. Induljatok nagyon korán, hajnal 2-3 óra körül Budapestről, mert nyáron már reggel hatalmas dugók alakulnak ki az M7-esen és a horvát autópályákon is. Ráadásul a horvát autópályákon kapusrendszer van, ez azt jelenti, hogy felhajtáskor jegyet kell húzni, majd minden szakasz végén fizetni kell. Ez nem csak körülményes, de jócskán le is lassítja az utat, főleg ha sorba kell állni. A díjak is elég magasak, erre érdemes előre kalkulálni. Ha szeretnétek időt spórolni, bérelhettek ENC eszközt, ami lehetővé teszi az elektronikus fizetést és egy külön, gyorsabb sávban haladást. Mi ugyanezzel utaztunk, de a torlódásokat sajnos így sem úsztuk meg teljesen, nyáron gyakorlatilag ez elkerülhetetlen. Ha időben indultok, akkor már délelőtt meg is érkeztek Rovinjba, így nyertek egy teljes napot a város felfedezésére. Rovinj egy igazi kis ékszerdoboz az isztriai félszigeten, macskaköves utcái, színes házai és a tengerben nyúló óvárosa szinte képeslapra illik. Érdemes elsőként egy sétát tenni az óvárosban és a kikötő környékén, mielőtt megjelennek a tömegek. A tengerparti sétányon kávézók, galériák és kisboltok váltják egymást. A hangulat nagyon mediterrán, és már az első pillanattól kezdve olyan, mintha teljesen kiszakadnál a hétköznapokból. Mi az óvárostól kb. 20 perc sétára szálltunk meg, és szerencsére volt ott egy hatalmas, ingyenes parkolóplac is, ami nyáron ritka kincs. Szóval Európában eddig, ahol jártunk, azok közül nekem a horvát tengerpart az a top. Nem tudom igazából megfogalmazni miért, de hogyha elnéztek arra, akkor rendezettség, nyugalom, gyönyörű tenger, zöld fák, nem ez az unalmas homokos tengerpart. Balázs kedvenc helye. Igen, nem vagyok egy tengerpartos, de így, hogy választani kell valamit, akkor azt mondom, hogy Horvátország. Amit semmiképp se hagyjatok ki, az a Szent Eufémia templom és a harangtornya. Ez a templom uralja a város látképét, a tetejéről pedig elképesztő panoráma nyílik a tengerre, a környező szigetekre és az egész óvárosra. A toronyba felvezető lépcső egy picit ijesztő lehet tériszonyosoknak, régi, nyikorgós faszerkezet, de a kilátás tényleg mindenért kárpótol. A belépő 4 euró, szerintünk abszolút megéri. Délután a fürdőzésé. Érdemes kimenni a közeli Zlatni RT parkba, ami egy félszigetszerű természetvédelmi terület tele fenyőfákkal, árnyékos ösvényekkel és kristálytiszta vízű strandokkal. A legtöbben megállnak a bejárat utáni első partszakaszon, de ha tovább sétáltok, nyugodtabb, eldugodtabb helyeket is találtok. Strandcipőt érdemes magatokkal vinni, mert a legtöbb partszakasz sziklás, köves, cserébe viszont a víz kristálytiszta. A mai program Pula lesz, ami autóval kb. 45 percre van Rovinjtól. Pula fő látványossága a római kori amfiteátrum, amely az egyik legjobb állapotban fennmaradt aréna Európában. Itt nyáron koncerteket és előadásokat is tartanak.
az óvárosban még rengeteg római kori emlék található, mint az Augustus templom vagy a Diadalív. Habár Pula egészen nagyváros, a főbb látnivalók közel vannak egymáshoz, így egy 2 óra alatt kényelmesen bejárható. Parkolni az aréna alatt található parkolóban lehet, fél euró volt óránként. Gyors városnézés után indulás is tovább a közeli Kamányak Nemzeti Parkba, ami Pulától kb. 20-30 perc kocsival. Ez a nemzeti park az Isztriai félsziget legdélebbi pontja. Tele van rejtett öblökkel, sziklaugróhelyekkel és kristálytiszta vízű strandokkal. A belépő 15 euró volt autónként. Kicsit olyan ez, mint amikor az amerikai nemzeti parkokban jártunk. Mindenhol hatalmas zöld terület körülöttünk, ott állsz félre, ahol akarsz, ott mész be a vízbe, ahol akarsz. Alig van itt ember, vannak éttermek, parkoló, kialakítva, WC, és egy marha jó hely, nagyon hangulatos. Hogy könnyebb legyen a tervezés, összeállítottunk egy részletes Google Maps térképet, ami tartalmazza a videóban bemutatott összes helyet és még sok extra tippet, szállásokat, parkolási lehetőségeket, eldugott strandokat és a legjobb fotóspotokat. Ha időt spórolnál a szervezéssel, nézd meg a linket a leírásban. Az egész félsziget nagyon természetes és vadregényes, még aszfaltozott utak sincsenek, csak kavicsos, de jól járható utak. A strandolás mellett felfedezhetitek a híres dinólábnyomokat is, amelyek az egyik partszakaszon találhatóak. Amit megtaláltunk, itt rajzolódik ki, aztán itt van valahol a második, pont a repedés keresztbe vágja, aztán ha tovább jövünk, akkor itt van még egy harmadik, ez a mélyedés, és akkor van még egy utolsó, az a negyedik, a többi az már nem látszódik. Habár van büfé is a parkban, érdemes inkább bevásárolni előtte egy szupermarketben és piknikezni egy jót. Mi például az Eurospint nagyon szeretjük, ez egy olasz lánc és nagyon finom olasz termékeik vannak. A nap végén visszatérhettek még Rovinjba egy sétára, de ha még van energiátok, álljatok meg Bole városában, amely egy kis középkori település hangulatos utcákkal és éttermekkel. Alternatíva erre a napra, ha nem érdekel benneteket Pula, akkor töltsétek az egész napot a Kamányokon. Ez egy hosszabb vezetős nap lesz. Reggel induljatok tovább Split irányába, nagyjából 5 órás autózás vár rátok, de ezt könnyedén feldobhatjátok egy-két útközbeni megállóval. Elsőként Zadarba érdemes elidőzni, ebédeljetek egy jót valamelyik tengerparti étteremben, majd sétáljatok egyet az óvárosban. Ne hagyjátok ki a híres tengeri orgonát és a napköszöntése nevű installációt sem, főleg ha napos idő van. Ha inkább egy kisebb, mégis hangulatos városra vágytok, Trogir is remek választás. Az egész óváros egy UNESCO világörökségi helyszín, így már egy rövidebb séta is elég ahhoz, hogy teljesen elvarázsoljon. Itt is ebédelhettek, vagy kávézhattok egyet.
belefér az időbe, érdemes egy gyors látogatást tenni a közeli Klis erődbe, ahonnan gyönyörű panoráma nyílik Splitre. A Trónok harca rajongók különösen értékelni fogják, hiszen több jelenetet is itt forgattak. A mai nap lesz időtök felfedezni Splitet. Nézzétek meg a Diocletianus palota föld alatti részeit, amelyek egykor a szolgálók és raktárak tere volt, ma pedig egy különleges hangulatú alaksori piac működik itt. Ne hagyjátok ki a Jupiter templomot, a Szent Domius székesegyházat, amely eredetileg Diocletianus mauzóleumaként épült, és sétáljatok végig a Riva sétányon. A délutáni órákban ideje útnak indulni Dubrovnik felé, ahol a következő 2 éjszakát töltitek. Az út nagyjából 3 órás, így érdemes 5-6 óra körül elindulni, hogy még naplemente előtt megérkezzetek. Az autóút látványos tengerparti szakaszokon, míg az autópálya kicsit bentebb a hegyek között halad. Útközben rövid időre átléphetitek Bosznia-Hercegovina határát is, ezért ne felejtsétek el ellenőrizni, hogy nálatok van-e érvényes útlevél vagy személyi. Ha szeretnétek teljesen elkerülni a határátlépést, használjátok a Pályasak híd felé vezető útvonalat, amely már teljesen elkerüli a határátlépést. Dubrovnik felfedezését érdemes a legikonikusabb látnivalóval, a városfallal kezdeni, mely teljes egészében körbeveszi az óvárost. Ezeket a 25 méter magas falakat nagyjából 700 évvel ezelőtt építették, és jelentős szerepet játszanak abban, hogy Dubrovnik óvárosa az UNESCO világörökség része lett. A fal nagyjából 2 kilométer hosszú, és elképesztő kilátást nyújt az óvárosra, az Adriai tengerre, sőt még a közeli Lokrom szigetre is. A városfalra való belépés 40 euró személyenként, ami elég drága, főleg, hogy kb. 1,5-2 órát töltesz fent. De ez egy olyan élmény, amit nem érdemes kihagyni, szóval ne bosszankodj a jegyár miatt. Tipp, hogy inkább vegyétek meg online a Dubrovnik Paszt, ami szintén 40 euró, de sokkal több mindent tartalmaz. Benne van a tömegközlekedés, több múzeum és például a Lovrijanak erőd is. Ráadásul ezzel a bérlettel elkerülheted a hosszú sorokat is a pénztárnál, és egyből bemehetsz. Több mint 1,2 millió turista járja végig a városfalakat évente. Ezért, ha szeretnéd elkerülni a tömeget, akkor menj nyitásra, reggel 8-ra, mivel nyáron hatalmas a tömeg, ráadásul a falakon szinte sehol sincs árnyék, szóval sapka és víz kötelező. Ezután járjátok be az óváros macskaköves utcáit. Látogassátok meg a Sponza palotát, amely egykor vámházként működött, az Onofrió kutat és a Ferences kolostort. Ha szeretitek a forgatási helyszíneket, Dubrovnikban több Trónok harca jelenetet is forgattak, ez volt a királyvár, a 7 királyság fővárosa. Talán az egyik leghíresebb jelenet, amit itt vettek fel, Cersei szégyenmenete volt az 5. évadban a jezsuita lépcsősoron. Akár tematikus városnéző túrát is foglalhatok ezen a QR kódon. Még egy gyakorlati tipp. Dubrovnik óvárosában rendkívül drága a parkolás, 10 euró óránként, és a szállások is az egekben járnak, különösen főszezonban. Ezért érdemesebb egy kicsit távolabb keresni szállást és tömegközlekedéssel beutazni a belvárosba. Mi például a Lazaret negyedben szálltunk meg, ami nem csak nyugodtabb volt, de sokkal baráti árakon kínált szállás lehetőségeket, és a buszmegálló is néhány perc sétára volt.
kell fél 8-ra, de már most 30 fok fölött van, úgyhogy nagyon megsültünk. Délutáni hőségben jól fog esni egy kis pihenés a tengerparton. A Banje strand az óváros közvetlen közelébe található, és fantasztikus kilátás nyílik innen a városfalakra. A strand kavicsos, de tiszta és rendezett, viszont itt is számítsatok tömegre. Este pedig ne hagyjátok ki a cable car-t, amivel a város fölé emelkedhettek, a kilátás naplementében egyszerűen lélegzetelállító. Az elkövetkező 2 nap a pihenésről szól. Reggel még maradhattok Dubrovnikban, hogy megnézzétek azt, ami előző nap esetleg kimaradt. Aztán induljatok a Makarska Riviera felé, ami Horvátország egyik legszebb partszakasza. Az út kb. 3-4 óra. A Rivierán rengeteg szálláshely közül választhattok. Tucepi, Podgora és Brela is csodálatos helyek, sokkal nyugisabbak, mint maga Makarska városa. Ezek tökéletesek egy pihenősebb részhez az úton. Nekem a személyes kedvencem Tucepi. 2 egymás utáni nyáron is ezen a részen nyaraltunk, és a Blusan hoteleket nagyon tudjuk ajánlani. Közvetlenül a parton vannak, írtófinomak az ételek, és nagyon szép rendezett szállodák. Ha tényleg egy pihentető 2 napot szeretnétek, itt biztosan fel tudtok töltekezni. A linket ezekhez a hotelekhez betesszük a leírásba. Délután, ha van kedvetek, sétáljatok egyet Makarszkában, nézzétek meg a naplementét, vagy csak vacsorázatok egy vízparti étteremben. A tenger illata és a hegyek látványa igazán megnyugtató kombináció. Ez a nap teljes mértékben a pihenésről szólhat, de mutatunk 3 ikonikus helyet, amit felkereshettek. Az első Brela, ahol Horvátország egyik legismertebb strandja, a Punta Rata található. A kristálytiszta víz, a fenyőfákkal szegélyezett part és a híres Brela szikla igazi mediterrán hangulatot áraszt. A strand kiválóan alkalmas fürdőzésre, napozásra vagy akár egy kellemes sétára a part mentén. A Biokovo Skywalk egy különleges üvegpadlós kilátó, 1228 méteres tengerszint feletti magasságban, ahonnan páratlan kilátás nyílik a tenger és a hegyek találkozására. Fontos tudni, hogy a Biokovo Naturpark területére csak óránként korlátozott számú autót engednek fel, így a belépéshez előzetes online regisztráció szükséges, ezt mindenképp időben intézzétek el. A felvezető út kanyargós, meredek és keskeny, tehát inkább rutinos vezetőknek ajánlott, viszont a kilátás megéri a kihívást. Tiszta időben még a horvát szigeteket is látni lehet a horizonton. Az utolsó pedig a Nuga Beach, ami egy félreeső öböl gyönyörű sziklákkal körülvéve. Egy könnyű 30 perces sétával lehet ide jutni. A part fele nudista strand, de a másik fele fürdőruhában is látogatható, sőt, igazándiból mindenki fürdőruhában volt.
ezeket a helyeket nem is keresitek fel, egy valamit semmiképp se hagyjatok ki, egyik nap se, a naplementét. A leggyönyörűbb naplementéket itt láttuk Horvátországban. A hegyek, a tenger és a lemenő nap fényei valami elképesztőek. A 8. napon ideje búcsút venni a tengerparttól. Délelőtt még csobbanjatok egyet, aztán délután induljatok el észak felé a Plitvicei tavakhoz. Az út kb. 3-4 óra, célállomásotok Jezerce, egy kis település közvetlenül a tavak mellett. A szállások itt sokkal kedvezőbb áruak, mint a parkon belül, és nagyon közel vannak a bejárathoz. Ha korán érkeztek, még egy könnyű esti sétát is tehettek a környéken, és felkészülhettek a másnapi természetjárásra. Alternatíva, ha inkább reggel indulnátok, akkor megállhattok még a Krika Nemzeti Parkban is. A legnépszerűbb rész a Skardanski Buk, amely egy gyönyörű vízesésrendszer fapallókkal körbejárható tanösvénnyel. Fontos tudni, hogy 21 óta tilos itt fürdeni, de a látvány még így is lenyűgöző. A belépőt érdemes előre online megváltani, mert nyáron gyakran teltházas. Az utolsó nap sem marad lenyűgöző látnivalók nélkül, mégpedig Horvátország legismertebb természeti látványosságát, a Plitvicei tavakat nézitek meg. A napot kezdjétek korán, és már nyitásra legyetek a bejáratnál, így nem csak a tömeget kerülhetitek el, de a nyári hőségben a túra is kellemesebb lesz. Ez az UNESCO világörökségi nemzeti park 16 türkiszkék tavat köt össze lépcsőzetes vízesésekkel és fapallós sétányokkal. A park többféle túraútvonallal rendelkezik, a túra hossza a választott útvonaltól függ, de legalább 3-4 órával érdemes számolni. A belépő ára főszezonban 40 euró, és erősen ajánlott előre online megváltani, különösen nyáron, amikor gyorsan elfogynak a jegyek. A park 2 bejárattal rendelkezik, a túraútvonalakat pedig betűkkel jelölik. A legtöbben a B útvonalat választják, amely a park legszebb részein vezet keresztül. Mi is ezt választottuk, és az 1-es bejáratnál kezdtük. Bár reggel nyitásra érkeztünk, már akkor is meglepően sokan voltak a hajókikötőnél, ezért úgy döntöttünk, nem állunk be a kilométeres sorba, hanem visszasétálunk a legközelebbi buszmegállóhoz, és busszal mentünk át arra a pontra, ahová a hajó vitt volna. Ez sokkal gyorsabb és nyugodtabb megoldás volt. Tipp, ha a B útvonalat a 2-es bejárattól kezditek, és fordított irányba járjátok végig, akkor szinte biztosan elkerülhetitek a hajónál kialakuló tömeget. Ha több időtök van, válasszátok a C útvonalat, ami egy egész napos túra, és a park kevésbé látogatott részeit is érinti.
túra után még egy rejtett kilátópontra is felmentünk, ahol rajtunk kívül senki sem volt, ennek pontos helyét szintén megtaláljátok a térképen. Délután pedig indulás haza, az út Budapestre kb. 5-6 óra. Fárasztó nap lesz, de garantáltan életre szóló élményekkel zárjátok a horvátországi utat. Ez volt tehát a mi tökéletes 9 napos horvátországi roadtrippünk. Tele kristálytiszta vízű strandokkal, UNESCO városokkal, hegyi kilátókkal és lélegzetelállító vízesésekkel. Ha ti is hasonló utazásra készültök, remélem, hogy ez a videó segített a tervezésben. Ne felejtsétek el lájkolni a videót és feliratkozni a csatornára több hasonló utazós tartalomért. Illetve írjátok meg kommentben nektek melyik hely tetszett a legjobban.